Elgondolkodtál már azon, hogyan alakíthatod a szenvedélyedet fizetéssé? Nos, ébreszd fel vállalkozói szellemedet. Képzeld el, hogy egy izgalmas hétfői nap van, és nem csak egy új fejezetet indítasz az életedben, hanem forradalmat robbantasz ki a gasztronómiában. Hogyan? Csatlakozz a Your Online Menu mozgalomhoz. Íme a lényeg. A Your Online Menu nem csupán egy digitális étlap, hanem egy kapu egy fenntartható világhoz. Hiszen egy étterem is lehet környezettudatos. Segíts a helyi éttermeknek a fejlődésben azáltal, hogy digitálissá és környezetbaráttá válnak partnerprogramunkkal. Ez többről szól, mint a puszta bevételről, ez arról szól, hogy értelmes hatást gyakorolj a világra. Csak néhány kattintással segíthetsz az éttermeknek csökkenteni a hulladékot, javítani a hatékonyságot és fokozni a vendégek étkezési élményét. Mindeközben olyan vállalkozást építesz, amely nem csak a pénztárcádnak, hanem a közösségednek és a bolygónak is hasznos. Készülj fel a változásra! 1 hét múlva lángra lobbantjuk a gasztronómia világát. Csatlakozz hozzánk május 27-én. Valósítsuk meg együtt!